folyamatosan történik a népszámlálási biztosok nevesítése, mint egy 1500 népszámlálási körzetben. Egyeztetünk a kinevezettel, elég gyakran előfordul, hogy visszalép, vagy jelzi, hogy nem kívánja azt a körzetet. Hogyan lehet pótolni ezeket az embereket? Van elég tartalék? Van, tehát éppen miatt, és tulajdonképpen az ok, ami miatt megköszönöm mindazoknak, akik részt vettek ezen az oktatáson, az épp az, hogy viszonylag jól állunk. Tehát mintegy 1729 helyre 2200-2300-an jelölték ebéli szándékukat, hogy részt vegyenek ebben a munkában, és ez megkönnyíti a mi munkánkat, vagy a mi helyzetünket is, mert van miből válogatni. És annak ellenére, hogy egyes kollégáim aggódnak, hogy nem lesznek elegen, de én nagyon remélem azt, hogy fel tudjuk tölteni az összes körzetet. Annak a tudatában is, hogy nagy valószínűséggel hétfőn, kedden, meg szerdán, vagy csütörtökön is lesznek még visszalépések, vagy a 2002-es népszámlálás tapasztalatai alapján lesznek olyan esetek, hogy az első napokban jelzik, hogy nem képesek, vagy nem akarnak ebben a munkában részt venni, és épp akkor ebből a tartalék listáról gyorsan kell nevesítsünk újabb személyeket. Az oktatás során megkapják mindazt az információ halmazt, ami ezzel a munkával kapcsolatos, illetve a tankönyveket, ismertetőket. Hát ezt követően rövid időn belül az oktatási folyamat után meg fogják kötni a munkaszerződésüket a prefektúra intézményével, és részesen közeledünk az október 18-ai dátumhoz, amikor is elkezdik az időpont egyeztetéseket a körzetükben családokkal azért, hogy egyeztessenek, amikor ejthetik meg ezt a családlátogatást.